mondott valamit ilyen filmforgatásokról, de nem tudom, hogy... Úgy tűnik, hogy Ez a célállomás. Most megyünk a vízeséshez. melyik vízes? Van itt olyan, hogy vízesés? Hát nem oda megyünk. Én azt hittem, hogy oda megyünk megnézni. Hát ott a körképző. Vagy még az sem. Hát megyünk és kész. Ezt nézd meg csoda illé. Bambuszok. De Az a tuti. bambusz. Igen. Ne, az. Igen. Ja, te ezt nézed. Hát azt is meg kell nézni. Itt vagyunk a dzsungelben. Remélem, hogy rég nincsenek. Mik? Kullancsok. Hát én is remélem. Hát az itt nem hiszem, hogy van. Új. Villanni akar. Hát nem hiszem, Hát mert sötét van. Bejöttünk a dzsungelbe. Lesz itt idegenvezető is, nem? és akkor most merre kezdjük? Arra megy másra, Aha, hát itt van Klotyesz. Azoknak, akik már azonnal összehottyantották magukat. Első 10 perc Klotyesz van.